Sziasztok! Ha azt kérdezitek, hol vagyok és pontosan mit fogok csinálni, elárulom, plazmát jöttem adni. De mielőtt bárki a Plazma tévére gondolna, nem. Itt valami egészen másról van szó. Ez így igaz. A vérplazma 90%-át víz, 2%-át zsírok, ásványi anyagok és hormonok, 8%-át pedig fehérjék alkotják. Nélkülözhetetlen alapanyag a gyógyszergyártás számára, vérzékenység esetén alvadási faktort, immunhiány esetén immunglobulint jelent. Segít égési sérüléseknél, valamint fehérjehiányban és immunhiányban szenvedő betegeknél is. A plazma sok esetben nem csak gyógyít, de életet is ment. Az adminisztrációkon túl vagyok. Lássuk, mi következik. Megvizsgálják a vénámat. A plazmaadást minden esetben orvosi vizsgálat előzi meg, melynek során kiderül, hogy az illető egészséges-e, alkalmas-e donornak. 18 és 60 év között bárki jelentkezhet plazmaadásra, ha egészséges és legalább 50 kg a testsúlya. De nyilván minél fiatalabb valaki, annál megfelelőbb a segítségnyújtásra. Na menjél haza! A kötelező köröknek vége, jöhet a tepidárium. Ezt nézzétek! Menő mi? Még jó, hogy hoztam magammal olvasnivalót. Korszerű pihentető környezetben, kényelmes, fekvő helyzetben zajlik a plazmaferezés. A karhoz kötve egy gép veszi le szűk 3/4 órán keresztül a szükséges 6 decinyi plazmát, és pumpálja vissza a vörös vértesteket a véráramba. Mivel a szervezet 3 nap alatt pótolja a levett plazmafehérjéket, így ennyi időnek kell eltelnie 2 donáció között. Magyarországon a vérzékeny betegek éves plazmaadagjához több mint fél millió, az immunvédekezési zavarral küszködő betegek éves gyógyszerellátottságához pedig 40 000 donor szükséges. Tudnotok kell, hogy plazmaadás előtt jó sokat, legalább 2-3 liter vizet kell inni, nem energiaitalt. És persze, ne gyertek másnaposan. Állítólag bemehetek ide a hűtőkamrába. Tisztára, mint a deltában. Látjátok? Itt tárolják a levett plazmát. Én pedig, hogyha minden igaz, 3 nap múlva újra jöhetek. Évente 45-ször adhatunk plazmát, így összesen 34 literrel segíthetünk a rászorulóknak. Minden plazmaadáskor költségtérítést és alkalmanként bónuszt. Rendszeres orvosi és laboratóriumi vizsgálatokat biztosítunk térítésmentesen. Vaszkulár plazma. A gyógyítás lehetősége benned rejlik.